Hosszú-hosszú hónapok után ismét jelentkezem, mert életem egy fontos mérföldkövéhez értem. Idén nyáron betöltöttem az 50. életévemet, egészséges vagyok, és azt a hivatást végezhetem, amit szívvel, lélekkel az enyémnek érzek. A családom, a legközelebbi barátaim támogatása, szeretete mindig velem van, és a klienseim bizalmáért, szeretetéért hihetetlenül hálás vagyok. Őszintén mondhatom, hogy boldog vagyok. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy reggeltől estig mosolygok, és soha semmi problémám nincs, sokkal inkább azt, hogy elégedettnek és hálásnak érzem magam. Ez egy meghatározhatatlan belső nyugalom. De néhány évvel ezelőtt nem feltétlenül ez jellemezte az életem, és ezért elgondolkoztam azon, hogy mi az, ami változott. Részben a gondolkodásom, az az új perspektíva, amin keresztül a világot látom, valamint a szokásaim és a napi rutinom. Úgyhogy ez a videó egy kis betekintés abba, ami engem elvezetett ide, vagyis mi kell a boldogsághoz. Persze van tennivaló, mert ez sem megy magától, de mindenki képes rá. De először is nézzük meg, hogy mi áll boldogságunk útjában. A kiinduló pont az, hogy emberekként, biológiai lényekként nem boldogságra teremtettünk. Tulajdonképpen életünk célja a túlélés és a szaporodás. Ugyanúgy, mint minden más élőlénynek a Földön. Az, hogy közben hogyan érezzük magunkat, az sajnos teljesen mellékes. Mi emberek nem boldogságra, hanem túlélésre vagyunk húzalozva, programozva. És pontosan emiatt a negatív, félelmetes, veszélyes dolgokra figyelünk, fókuszálunk, hiszen így tudunk felkészülni arra, hogy elmeneküljünk, vagy megküzdjünk velük. Ez a több százezer évvel ezelőtt kialakult agyi működés még mindig dolgozik bennünk. És ez a magyarázata annak, hogy sokkal nyitottabbak vagyunk a negatív hírekre, visszajelzésekre, dolgokra, mint a pozitívakra. Egy másik sarkallatos dolog, hogy a tudatunk hajlamos megszokni a dolgokat. Amikor először tapasztalunk meg valami nagyon jó dolgot, az csodálatos egy darabig, de viszonylag gyorsan megszokottá válik, hiszen a jót nagyon könnyű megszokni. Gyorsan elveszti az érdekességét, és visszatérünk a megszokottság érzetéhez. Valószínű, mindenki átélte már, hogy elment egy csodálatos helyre nyaralni, vagy egy olyan országba, városba jutott el, ami mindig is álma vágya volt, azonban pár nap elteltével az ottlét csodája átváltott egy természetes, megszokott érzésre. Ha új autót, tévét vagy nagyobb értékű dolgot vesszünk, akkor is eufórikus hangulatba kerülhetünk, de napokkal később teljesen megszokottá válik. Egy következő probléma a modernkori passzív élet. Annyira kényelmesek vagyunk modern emberekként, hogy tönkretesszük magunkat, szó szerint. Ugyanis emberekként arra vagyunk húzalozva, hogy kényelmet teremtsünk magunknak, és megkönnyítsük a saját életünket. Ami a történelem folyamán fontos volt, hiszen az élet túlságosan is fáradtságos, áldozatos és kimerítő volt. Emiatt ez a húzalozás régen a segítségünkre volt, de ez most mentálisan és fizikailag is óriási problémákat okoz. Konkrétan arról van szó, hogy a nappalinkban, a hálószobánkban ülve, a telefonunk és különböző applikációk segítségével tudunk ételt rendelni, vásárolni, ügyeket intézni, és ismerősökkel, barátokkal kapcsolódni. Vagyis egy tapottat sem kell mozdulnunk,
és nem is nagyon mozdulunk. Ez viszont egy teljesen természetellenes állapot. Az evolúció során úgy alakultunk, hogy állandó készenlétben álljunk. Lehetőleg minél lustábbak és kövérebbek legyünk. Visszatekintve az emberiség történetére, az állandó készenlét és félelem a biztonságunkat szolgálta, hisz a ránk leselkedő veszélyekre így tudtunk gyorsan reagálni. A hízás azért volt fontos, mert csak akkor ehettünk, ha volt étel. Akkor viszont minél többet kellett, hogy így zsírként tudjuk raktározni az energiát az ínséges időkre. A lustaság pedig azért volt fontos, mert a fizikálisan megerőltető, viszontagságos élet megkövetelte a pihenést, a regenerálódást, amikor csak lehetett. Az előbb felsorolt nehézségek közül már egyik sem igaz a modernkori emberre, hisz az életünket nem fenyegeti veszély, mindig van étel, és kényelemben élünk. Mégis ezek a lenyomatok működnek bennünk. Az utolsó probléma pedig az, hogy másokat használunk referenciapontként, vagyis másokhoz hasonlítjuk az anyagi helyzetünket, a kinézetünket, a párkapcsolatunkat, és lehetni folytatni a sort. Ennek kitűnő táptalajt ad a Facebook felülete és más közösségi oldalak, ahol mindenkinek belelátunk az életébe, illetve azt látjuk, amit láttatni akar. És ezzel pont az a probléma, hogy egész jól élhetünk, tulajdonképpen minden oké. De amíg másokhoz hasonlítjuk magunkat, addig mindig másra vágyunk, és nem látjuk meg a saját életünk pozitívumait. Például mondhatjuk kicsit keserűen, mi csak a Balatonra jutottunk el. Bezzeg a szomszédok, ők Thaiföldön nyaraltak. És egyébként lehet, hogy a thaiföldi nyaralás sokkal kevesebbet adott, mint a balatoni, hiszen a hosszú utazás napokra zombivá változtathatja az embert, a pokoli meleg vagy egy gyomorrontás mind rányomhatja a bélyegét az üdülésre. De természetesen a közösségi oldalakra feltett képek mindezek ellenére a legcsodálatosabb nyaralásnak láttatják. És ez persze egy kiragadott, eltúlzott példa, de rámutat arra, hogy amit látunk, és ami a valóság, sokszor köszönő viszonyban sincs egymással. Azt gondolom, fontos leszögezni, hogy mindenkinek vannak problémái. Nőknek, férfiaknak, szegényeknek, gazdagoknak, fiataloknak, időseknek, nagyvárosi és vidéki embereknek egyaránt. És mindenkinek a saját problémája a legnagyobb. Vannak, akik a problémáikról nyíltan beszélnek, és vannak, akik magukba zárják, és még a legközelebbi hozzátartozók, barátok sem tudnak róla. Pontosan ezért nincs értelme magunkat másokhoz hasonlítgatni, vagy bárkire irigynek lenni, mert mindenkinek megvan a maga baja. Nekem is, és sok-sok olyan embernek, akikről azt gondoljuk, hogy ja, persze, könnyű neki. De az igazság az, hogy senkinek sem könnyű. Maximum nem ismerjük a másik problémáit. Egyébként a boldog élet nem arról szól, hogy mindig boldognak érezzük magunkat. Sokkal inkább arról, hogy a boldog életben több pozitívum van, mint nehézség. Illetve a boldog életnek értelme, célja van, ami elégedettséggel és hálával keveredik. Természetesen boldog pillanataink lehetnek bármikor. Mert szép autónk van, mert elmentünk egy wellness hétvégére, mert vettünk egy régóta áhított ruhát vagy parfümöt, vagy csupán azért, mert megettünk egy tábla csokit. De ettől még nem vagyunk boldogok. Általánosságban a boldogság azt jelenti,
hogy meg tudjuk élni az érzelmeinket, akár jó, akár rossz. Vagyis elfogadom és engedem, hogy legyenek szarnapjaim, amikor semmi nem úgy van, ahogy szeretném. Vállaljuk önmagunkat a pozitívumainkkal és hibáinkkal együtt. Vagyis tisztában vagyok az értékeimmel és a hiányosságaimmal egyaránt. És nem akarok másnak látszani, mint aki vagyok. Jelen vagyunk életünk történéseinek, vagyis nem sodródunk, nem engedjük magunkat befolyásolni, hanem tudatosak vagyunk. Vagyis odafigyelek arra, hogy a számomra fontos személyekre, dolgokra időt szánjak. De tudatosan alakítani az életünket, testileg és lelkileg figyelni magunkra egy hosszú-hosszú utazás, és nem lehet egyről a kettőre hip-hop elérni. Ez nem sprint, ez egy valódi maraton. A boldogság általános ismérve az, hogy a testi-lelki egészség mellett megéljük a belső harmóniát és elégedettséget. Egyébként ezért az állapotért több hormon is felelős. Biztosan mindenkinek ismerős a boldogsághormon kifejezés, ami 4 különböző neurotranszmitter kémiai hírvivő molekula gyűjtő neve. Ezek nevezetesen a dopamin, az endorfin, az oxitocin és a szerotonin. Csak egy gondolat erejéig jellemezném őket. A dopamin elégedettséget, boldogságérzetet okoz. Például, ha teljesítünk egy feladatot, vagy elérünk egy bizonyos mértföldkövet az edzéstervünkben, ha valami olyat eszünk, amit nagyon szeretünk, vagy ha megdicsérnek minket. Az endorfin fájdalomcsillapító hatású, segít a nehézségek leküzdésében, és csökkenti a stresszt. Például egy megerőltető, nehéz fizikai megterhelésnél ez segít a testünknek regenerálódni. De akkor is endorfin önti el a testünket, ha nevetünk, ha humoros dolgokat nézünk vagy hallunk, és akkor is, ha csípős ételt eszünk. Az oxitocin által tudunk kapcsolódni másokkal. Ha például megölelünk valakit, vagy megfogjuk a kezét valakinek, akit szeretünk, ha együtt vagyunk barátokkal, ha segítünk valakinek, de akkor is, ha cicát, kutyát, vagy bármilyen állatkát simogatunk. A szerotonin pedig szabályozza az alvási ciklusunkat, javítja a hangulatunkat, és segít a szorongás, a depresszió leküzdésében. Ha szabadban tartózkodunk, meditálunk, lecsendesedünk, vagy társaságban, csapatban játszunk, sportolunk, akkor termeli szervezetünk a szerotonint. Tehát most visszatérnék az eredeti gondolatomra, hogy mik is azok a dolgok, amik segíthetnek abban, hogy boldognak érezzük magunkat. És mi az, ami az én életemben változást hozott? Most ezeket szeretném megosztani veletek. Az első, hogy eddig ismeretlen szokásokat alakítunk ki. Ami először nagyon is kényelmetlen, akár kellemetlennek is hathat, de idővel beépülnek a mindennapjainkba. És pont az a lényeg, hogy nem kell rajtuk gondolkoznunk, csak automatikusan csináljuk őket. És csodálatos hatással vannak ránk. Ilyen például a fényfürdő. A reggeli nap fénye hihetetlen hatással van a testünkre és a lelkünkre. Bármilyen napi rendszerességgel, reggelenként a szabad levegőn, a reggeli fényben végzett tevékenység, legyen az egy séta, néhány nyújtógyakorlat, vagy a reggelink elfogyasztása a kertben, az erkélyen, a testünkkel és a lelkünkkel is csodát tesz. Ez a reggeli fényfürdő nagyon fontos. Az alvás, az ébrenlét ciklusunk szabályozásában,
abban, hogy este könnyebben elaludjunk, és felfrissülten ébredjünk, továbbá erősíti az immunrendszerünket, és csökkenti a stresszt. Nagyon fontos, hogy a reggeli napfény hatására indul be bőrünkben a nélkülözhetetlen D-vitamin termelés. Ha tehetjük, felkelés után lehetőleg azonnal menjünk ki a szabadba, amikor még a nap alacsonyan van. Ez egyébként főleg a nyári hónapokban fontos. Állva vagy ülve, a fény vagy a nap irányába nézünk, de nem vele. Pislogni természetesen lehet, szemüveg, kontaktlencse használata is teljesen rendben van, de csak nézzünk a fény felé, és tiszta napos időben 5-7 perc az ajánlott, télen akár 20-30 perc is lehet, mert a felhőkön átszűrődő fény ugyanolyan gyógyító hatással bír. Én minden reggel pizsamában a kertben indítom a napot, télen, nyáron, és a következő dologgal kombinálom, ami nem más, mint a földelés. A földelés egész egyszerűen közvetlen érintkezés a föld felszínével. Vagyis annyi a feladat, hogy mezitláb álljunk, üljünk, vagy sétáljunk a fűben, a talajon. És a magyarázat az, hogy a testünket és a környezetünket felépítő parányi, gömb alakú, semleges részecskék az atomok, pozitív protonokból, semleges neutronokból és negatív töltésű elektronokból állnak. A teljes atom azonban semleges, mivel a protonok pozitív töltését az elektronok negatív töltése semlegesíti. Tehát a semleges az ideális állapot. Amikor felborul az elektronok és a protonok egyensúlya, vagyis a negatív és pozitív energia nem egyenlítődik ki, akkor a testünk elektromosan feltöltött. Akkor rázzuk meg egymást például, vagy ha egy tárgyhoz érünk, akkor érezzük, hogy megcsíp, vagy például a hajunk égnek áll. És egyébként legfontosabb szerveink is, a szívünk, az agyunk, a sejtjeink, a testünk elektromos impulzusokkal funkcionálnak. Vagyis elektromosság van bennünk, és körülöttünk is. Visszakanyarodva a földeléshez, bolygónk negatív elektromos töltéssel rendelkezik. És mikor mezitláb érintjük a felszínét, akkor milliónyi negatív töltésű szabad elektron kezd áramolni a testünkbe, ami a kötőszöveteken keresztül mindenhová eljut. Ekkor energiaszintünk kiegyenlítődik a Földével, és semlegesíti elektromos töltésünket. A modern társadalmakban az emberek nagy többsége gyulladásos megbetegedésekkel küzd, és jellemző tünetekként vannak jelen a kimerültség, a stressz és alvás problémák. Megint szóba kerül a modern kor, mert az emberiség a történelem során teljesen máshogy élt, mint most. Régen az emberek mezitláb jártak, vagy bőrből, gyolcsból készült lábbelit viseltek, ezáltal állandó kapcsolatban voltak a földdel. Manapság, emeletes házakban élve és dolgozva, műszálas szőnyegen járva, műszálas ruhákat, műanyag vagy gumitalpú cipőket viselve, gumiabroncsokon robogó járműveken utazva, teljes mértékben elszigetelődtünk ettől a természetes gyógyító energiától, és ezáltal elektromosan feltöltődünk. Az 1960-as évek vége óta az autoimmun betegségek számának növekedése tapasztalható, és ez gyanúsan, hasonló mértékben nőtt, mint a gumitalpú cipők elterjedése. Az emberek ebben a földtől való elszigeteltségben elektromosan, állandóan feltöltve léteznek, és ennek következménye lehet a krónikus gyulladás. Már 3-5 percnyi földelés is óriási változást hoz. Stresszoldó hatású, javítja az alvást,
segíthet csökkenteni a fejfájást, a hátfájást és a krónikus gyulladást. Én minden reggel pizsamában kiállok, mezitláb a kertben, a fűbe, mélyeket lélegezve, a nap felé fordulva, és néhány egyszerű torna és légzőgyakorlattal indítom a napomat. Egy másik hasonló technika a faölelés. A szabadban kirándulni, pihenni, dolgozni rendkívül jó hatással van az általános jóllétre. A természetben eltöltött idő csökkenti a stresszt, javítja a hangulatunkat és a mentális egészségünket. A faölelés a városban élők és állandóan cipőt viselők számára a földelés előbb említett gyógyító hatását eredményezi. A fák mélyen a talajba süllyesztett gyökereikkel közvetlen kapcsolatban vannak a föld elektromos töltésével, és törzsükön keresztül szállítják, illetve leadják a negatív ionokat. A fák által kibocsátott negatív ionok segíthetnek csökkenteni a szervezetünkben felhalmozódott pozitív ionokat. Tulajdonképpen ez egy más típusú földelés. A kutatások szerint a faölelés megnöveli az oxitocin szintünket is, ami a szeretet és kapcsolódásért felelős hormon. És abban is segít, hogy nyugodtnak, ellazultnak érezzük magunkat. Csökkenti a stressz szintünket, elősegíti a jobb alvást, és enyhíti a szorongás tüneteit. Bizonyos tanulmányok szerint, akik rendszeresen ölelgetnek fákat, még akkor is, hogyha furcsán hangzik, alacsonyabb a vérnyomásuk. Egyébként legerőteljesebben április és október közt tudják kifejteni a fák hatásukat. Legjobb, ha naponta megölelünk egy fát, vagy 10-20 percen keresztül teljes testtel nekidőlve időzünk. Én a mezitlábas földelést végzem, de a lakóhelyünk, a preferenciáink szerint lehet ezt is, azt is, vagy mindkettőt. A negyedik dolog a testmozgás. A rendszeres fizikai aktivitás javítja a szívünk, az érrendszerünk egészségét, és a lelkünkre is nagyon jó hatással van. Minél fittebb vagy, annál alacsonyabb a pulzusod, és ez kíméletes a szívnek. A javaslat az, hogy találd meg azt a mozgásformát, amit kedvel csinálsz, amit élvezel, és tedd a napi rutinod részévé. Hetente többször mozogj, és rövid időn belül megtapasztalod, hogy lazább, nyugodtabb és boldogabb vagy. Angliában, és elképzelhetően más országokban is, de én erről tudok, van egy úgynevezett parkfutás kezdeményezés, ami városokban, falvakban külön-külön egymástól függetlenül működik. Ennek az a lényege, hogy szombat reggelenként, például 9-kor indul az 5 kilométeres táv, és aki tud fut, aki akar gyalogol, és van, aki kerekesszékkel gurul. A csapatot kísérve a legvégén mindig van egy valaki, egy szervező, aki végig sétálva a távot mindenki után ér be. Így a leglassabb résztvevő sem utolsó. És nekem ez nagyon tetszik. Ezt szokásként beiktatni az életünkbe, életre szóló változást hoz. Én például minden reggel gyaloglok. Miután kiállok pizsamában a fűbe, és ott elvégzek néhány légzőgyakorlatot, elindulok a sétámra, ami nem igazából séta, hanem tempós gyaloglás. És ez a 40 perc minden értelemben kitisztítja a fejem, feltölt, és sokkal jobb kedvel indítom a napot. Ja, és fontos, hogy nem tart vissza sem eső, sem szél, sem hideg. Az 5. fontos dolog, hogy igyunk egy pohár vizet felkelés után. Minden létfontosságú szervünk tartalmaz vizet. Az agyunk és a szívünk körülbelül 78%-a, a vérünk 86%-a,
míg csontjaink 22%-a víz. Ha nem iszunk eleget, fájhat a fejünk, fáradtnak, erőtlennek, enerváltnak érezhetjük magunkat. És már 1-2%-ot elvesztve a vízkészletünkből befolyásolhatja a hangulatunkat, szomorúvá, rosszkedvűvé, zavartá tehet minket. Tehát fontos, hogy az ágyból kikelve első dolgunk legyen, hogy megisszunk egy pohár tiszta vizet. És ez azért fontos, mert az éjszaka folyamán a testünk folyamatosan dolgozik, és felhasználja a vizet a működéséhez, amit pótolnunk kell reggel. Hogy melyik szervünk mikor aktív a nap folyamán, azt megtudhatjuk a szervóra tanulmányozásával az internetről. Tehát az ébredés után elfogyasztott friss víz segít abban, hogy szervezetünk felfrissüljön, hogy beinduljon az emésztésünk, és segíti a tápanyagok és hormonok áramlását. Egyébként az első korty víz elfogyasztása után az agy dopaminnal, boldogsághormonnal válaszol, de 15-30 perc kell ahhoz, hogy a víz elvegyüljön a véráramban. Én viszonylag keveset iszom, de a reggeli 3 deci víz most már teljesen megszokottá vált, és reggel felkelve érzem, hogy szükségem van rá, és egyébként nagyon jól esik. A 6. újra meg újra visszatérő téma a táplálkozás. Az elfogyasztott ételek és italok is segíthetnek abban, hogy jól érezzük magunkat. De fontos, hogy olyanokat válasszunk, melyek táplálják a testünket és az elménket, és még esetleg boldogsághormont is termelnek. Most felsorolnék néhányat a teljesség igénye nélkül azért, hogy ne gondoljuk, hogy csak párolt zöldséget ehetünk, ha boldogságra vágyunk. Elsőként említeném, édes szájúként az étcsokoládét, amiben több összetevő is van, ami hangulatjavító hatású. A banánban megtalálható a nagyon fontos B6 vitamin, ami a szerotonin termeléséhez szükséges. A kókusz reszelve, tejként, zsírként is fogyasztható, nagyon gazdag vitaminokban és ásványi anyagokban. A minőségi kávé növeli a fizikai teljesítményt, serkenti az agyműködést, és tele van antioxidánssal is, ami hangulatjavító hatású. De azért ne igyunk túl sokat. Az avokádó kitűnő B-vitamin forrás, ami csökkenti a stresszt. És az utolsó a listámon a gomba, ami tele van D-vitaminnal, ami antidepresszáns tulajdonsággal rendelkezik, és ezáltal szintén javítja a hangulatunkat. Én édes szájú, süteményimádó emberként meg kell jegyezzem, szinte bármire képes lennék egy francia krémesért. Tisztában vagyok vele, hogy nem a legegészségesebb, de megengedem magamnak, ha megkívánom. Vagyis a szabályok miatt, amik a jóllétünket és egészségünket segítik, nem kell azt kéta életmódot éljünk. Visszatérve a krémesre, azért arra figyelek, hogy ne süteménnyel és cukorral bombázva a szervezetemet menjek aludni. Apropó alvás. A minőségi alvás nagyon fontos. Energetizálja a testet és az elmét. És ahhoz, hogy jól aludjunk, most mondanék néhány segítő ötletet. Lehetőleg 2 órával lefekvés előtt vacsorázz meg. Lehetőleg mindig ugyanabban az időben feküdj le, és kelj fel, hogy beálljon ez a rendszeresség, ez a ciklikusság. Elalvás előtt lehetőleg ne használj telefont vagy tabletet. És ha lehet, ha úgy érzed, alakíts ki egy lefekvés előtti rutint. Ez lehet egy forró fürdő, egy jó könyv olvasása, egy kellemes meditáció meghallgatása, vagy bármi, ami segít ellazulni. És még akkor is, ha a Netflix, az HBO és a többi streaming szolgáltatás szünet nélkül nyomja a jobbnál jobb műsorokat, döntsd el, hogy 9 után már nem kezdesz el egy új epizódot.
vagy 9 óra után már nem nézegeted a telefonod. Légy tudatos, és menj pihenni, menj aludni. Egyébként nagyon fontos megjegyezni, hogy sem a táplálkozás, sem a testmozgás, sem az alvás nem tesz minket boldoggá, de a boldogtalanságunkat, a kedvetlenségünket mindenképpen csökkenti, esetleg teljesen kiradírozza. Korábban már említettem, hogy a boldogság egyik alappillére, hogy vállaljuk önmagunkat. Ehhez fontos, hogy jobban megértsd a gondolataidat és az érzelmeidet. Tudatosan megfigyeled, hogy mit gondolsz magadról. Mi kell ahhoz, hogy elérd azt, amit szeretnél, és mi az, ami igazán fontos a számodra. Az első lépésekhez a következő kérdések nagyban segíthetnek. Például mik az erősségeim, amire büszke vagyok, amit kiaknázhatok, vagy mik a gyengességeim, amit fejlesztenem kéne, mik azok a képességeim, amik kiemelnek az átlagból, mik azok az otthoni vagy munkahelyi problémák, amik zavarnak engem, és analizálom azt is, hogy mi az, ami miatt zavarnak. És az utolsó, hogy mi az, amit már is fel tudok mutatni, és mi az, amit el szeretnék még érni. Egyébként kifejezetten érdemes erről naplót vezetni, mert a gondolataidat megismerve abszolút felismerhetőek az ismétlődő mintázatok. De bármilyen önismereti könyv, munkafüzet és nagyon jó társ lehet ebben. Ez a gyakorlat hozzájárulhat a személyes fejlődésedhez és a tudatosabb életvitelhez. Mint tudjuk, az ember társas lény, vagyis emberi kapcsolódásra van szüksége mind a boldogsághoz, mind a fejlődéshez. Még akkor is, ha a modern ember képes egyedül is életben maradni. Készítettek egy tanulmányt Chicagóban, ahol ingázókat figyeltek meg. Ezek az emberek napi rendszerességgel utaztak a munkahelyükre, és a kutatók teljesen véletlenszerűen kiválasztottak néhány személyt, akik közül 2 csoportot különítettek el. Az egyik csoportnak azt mondták, hogy felszállva a vonatra csak csinálják azt, amit egyébként is minden nap szoktak. Hallgassanak zenét, olvassák a híreket, babrálják a telefonjukat, dolgozzanak a laptopjukon, vagy csak nézzenek ki a fejükből. A kiválasztott személyek közüli másik csoport viszont azt az utasítást kapta, hogy felszállva a vonatra kezdjenek el beszélgetni a mellettük ülő vadidegennel. És ez egy nagyon furcsa kérés volt, mert egyikőjük sem csinált még ilyet sosem. És mikor rákérdeztek a kutatók, hogy tetszik-e nekik ez a feladat, kivétel nélkül azt válaszolták, hogy egyáltalán nem, hiszen az a komfortzónájukon kívül esett. Amikor viszont leszálltak a vonatról, a vizsgálatok mégis azt bizonyították, hogy azok, akik ismeretlenekkel beszélgettek, sokkal boldogabbak voltak, mint azok, akik csak magukban utaztak. És persze van, akinek ez a fajta kapcsolódás akár idegenekkel is könnyen megy, és van, akinek kevésbé, de érdemes kipróbálni. Az emberi kapcsolatok a legmeghatározóbbak és a legfontosabbak, amikor a boldogságról beszélünk. Együtt lenni, beszélgetni ismerősökkel, számunkra fontos barátokkal, családtagokkal, boldogságunk alappillére, hisz érezteti velünk, hogy tartozunk valahová. Ezt az a tanulmány támasztja alá, amit a Harvard Egyetem kutatói végeznek már 86 éve. A kutatás 1938-ban kezdődött, amikor 724 tínédzser fiút választottak ki, akik nagyon eltérő családi, gazdasági háttérrel rendelkeztek. 2 évenként kérdéssorozatokkal, egészségügyi vizsgálatokkal figyelték és figyelik őket. Már csak kevesen élnek közülük,
de ők továbbra is részei a kutatásnak. 3 fontos üzenete van az eddigi eredményeknek. Az első, hogy azok, akik jobban kötődnek a családjukhoz, a barátaikhoz, és számukra fontos emberekhez, társaságokhoz, közösségekhez, azok boldogabbak, fizikailag egészségesebbek, és tovább élnek, mint azok, akik magányosak. Fontos megjegyezni, hogy ha valaki egyedül él, az nem jelenti azt, hogy magányos. Mert lehet, hogy élénk társasági életet él, emberek közé jár, utazik, és élvezi az életet. Viszont magányosak lehetünk tömegben, és egy nem működő házasságban is. A második eredmény, hogy nem a barátok száma, hanem a közeli kapcsolatok minősége számít. Szeretetteljes, támogató kapcsolat lehet a szerelmünkkel, baráttal, testvérrel, vagy már felnőtt gyerekkel is. Mindenkinek szüksége van legalább egy olyan személyre, akihez olyan mély, közeli barátság, kapcsolat fűzi, hogy akár az éjszaka közepén is keresheti, ha segítségre van szüksége. És a harmadik eredmény az, hogy a szoros kapcsolatok a testünket is védik. A napi kihívások, az idegesség, a stressz helyzetek a vérnyomásunkra, a szívünkre is negatívan hat. De ha ezt meg tudjuk osztani valakivel, ha kiengedhetjük a gőzt, akkor visszaáll a nyugalom a testünkben. És természetesen ezek a kiegyensúlyozott jó kapcsolatok nem kell, hogy mindig zökkenőmentesek legyenek. Lehetnek nézeteltérések, akár veszekedések is, de amíg úgy érzi az ember, hogy igazán számíthat a másikra, ez hihetetlen biztonságot és boldogságot jelent. Mert a legboldogabb emberek azok, akik rendszeresen tartják a kapcsolatot valódi barátaikkal, ami nem a virtuális ismerősöket jelenti. A korábban már említett egyik boldogsághormon az oxitocin termelődéséhez elengedhetetlen a szemkontaktus és az érintés. Az is érdekes megfigyelés, hogy ha egy barátunk boldog, az nagy valószínűséggel ránk ragadva minket is boldoggá tesz. De még akkor is, ha boldogtalan, az bennünk beindítja a segítségnyújtás vágyát, ami a saját életünket is boldogabbá és tartalmasabbá teszi. Szóval ez egy win-win helyzet. A kutatás végső üzenete az, hogy a képernyő előtt töltött időt váltsuk fel, illetve egészítsük ki élő, igazi emberi kapcsolatokra. Ha valaki esetleg nem támaszkodhat családi vagy baráti kapcsolatokra, azoknak ajánlom, hogy keressenek olyan tevékenységet, amivel másokat segíthetnek, akár teljesen ismeretlen embereket. Csatlakozz olyan önkéntes segítő szervezetekhez, amik embereket, állatokat segítenek. Mert ha azzal a szándékkal kezded a napodat, hogy valakivel jót tehetsz, meg fogod találni. A napokban láttam egy kedves videót egy fiatalemberről, aki Pécs legproblémásabb, mély szegénység sújtotta területére kérte magát postásként. Ez a fiatalember kis cetlikre kézzel ír lelkesítő, pozitív üzeneteket, amiket a film tanúsága szerint nagyon várnak és szeretnek az ott lakók, olyannyira, hogy vannak, akik gyűjtik őket. Ez az apró figyelmesség, ez az emberi gesztus jó érzéssel tölti el őt, és közben életeket változtat meg. Mert mindig lehet valami kedveset tenni másokért, és nem kell nagy dolgokra gondolni. Én, mivel magas vagyok, a boltokban sokszor segítek levenni termékeket a legfelső polcról másoknak. Vagy szívesen odaadom a bevásárlókocsimat a 20-assal vagy a 100-assal együtt, de akkor is, ha valaki csak 1-2 terméket vesz, és mögöttem áll a sorban, magam elé engedem, hogy ne kelljen engem kivárni. És ezáltal nem csak a másiknak teszek jót, hanem én magam is boldoggá válok. És általunk
a környezetünk is boldoggá válik. Az én környezetemé, és azoké is, akiket megsegítek. Ezek apró dolgok, de jó érzéssel tölt el engem és a másikat is, ezáltal mindenkit, akivel kapcsolatba kerülünk később. Ezen felül is nagyon fontos, hogy találd meg a módját, hogy kapcsolatba lépj másokkal még akkor is, ha nincs igazán kedved vagy időd rá. Iratkozz be zumba órára, vagy csatlakozz egy kórushoz, menj táncházba kézműveskedni, és éld meg az összetartozás érzését. Ami nekem és barátaimnak bevált, az az, hogy ahelyett, hogy azt mondanánk, hogy majd találkozunk, ami szinte sosem történik meg, lefixálunk egy dátumot, beírjuk a naptárba, és ezáltal kőbe véssük, és izgatottan készülünk rá. Amikor éppen nem mások társaságában vagyunk, hanem a magunk csendességében, lehetőségünk van a mindfulness gyakorlására. A mindfulness, más néven tudatos jelenlét, tulajdonképpen egy olyan koncentrált jelenlét, melyben az adott pillanatra, az adott pillanat történéseire, jelenségeire figyelünk. Csak jelen vagyunk. Figyelünk, és nem engedjük, hogy a negatív meggyőződések, gondolatok, amik szokásosan, állandóan megjelennek, eltérítsenek vagy megzavarjanak minket. Először is tudatosítjuk magunkban a negatív gondolatot, ami megjelenik bennünk. Aj, már megint ez történik velem, hogy lehetek ilyen szerencsétlen? És abban a pillanatban, amikor ez a gondolat megjelenik, stresszhormon árasztja el a testünket, felgyorsul a szívverésünk és a légzésünk, és befeszül a testünk. És itt jön a tudatosság, hogy a légzésünkre koncentrálunk. A fókuszunk teljes mértékben arra összpontosul, hogy 4 ütemre lassan belélegzünk az orrunkon keresztül, majd 1 másodpercig bent tartva a levegőt, 6 ütemre kiengedjük a szánkon keresztül. És ahogy egyre rutinosabbá válunk, azt is elképzelhetjük közben, hogy a belégzéskor belélegzett levegő tisztító energiaként kilélegezve kisöpri, kitolja a rossz gondolatot. Ez a tudatos légzőgyakorlat már is eltávolított bennünket az eredeti állapottól, megszakítja a rossz érzést, és kezdünk megnyugodni. És ekkor fontos, hogy gondoljunk valamire, amiért hálásak lehetünk. És ez mindenkinek más, és minden nap más és más lehet. Attól kezdve, hogy örülök, hogy szép idő van, hogy egészséges vagyok, hogy klassz barátaim vannak, bármi lehet. Ez elsőre talán nagyon is egyszerűnek hangzik, de a gyakorlatban természetesen nagyfokú tudatosság, akaraterő és kitartás szükséges hozzá. A lényeg pontosan az, hogy ezt napi szinten, naponta többször gyakoroljuk, amíg a rossz, negatív látásmód ki nem tisztul. A fókuszált figyelem, az elmélyedés egy másik lehetséges formája a meditáció. Amikor meditációról beszélünk, sokaknak a lótuszülésben ülő Shaolin monkok jutnak eszükbe, a reggeli nap fényében a hegytetőn. Természetesen gyorsan pörgő életünkkel itt Magyarországon ez nem cseng össze. A hétköznapokban a meditáció nem más, mint nyugalmi helyzetben, akár ülve, akár fekve, ellazulva, a szemünket becsukva, hallgathatunk irányított meditációkat, vezetett légzésgyakorlatokat, és 20-30 percig magunkra és befelé összpontosítunk. A meditáció segíthet abban, hogy a középpontban maradjunk, és megőrizzük a belső békénket és nyugalmunkat. Én reggelenként szoktam meditálni stresszesebb időszakokban, leginkább akkor, amikor azt érzem, hogy kell egy kis lecsendesedés és megerősítés. Ha már a belső békénk és nyugalmunk szóba került, ez célirányosan vezet minket a gondolatainkhoz.
hiszen a gondolataink határozzák meg a valónkat, a valóságunkat. A gondolatok és az általuk alkotott képek a fejünkben indítják meg a láncreakciót, amiben a gondolat vagy a kép szerint az agy vezérlésével a gondolatnak megfelelő hormonok termelése beindul. Ha a gondolat szeretetteljes, pozitív, akkor az ennek megfelelő hormonok szabadulnak fel. Ha félelemmel teli, negatív, haragos, akkor pont az ellenkezője történik. Természetesen, amikor egyik vagy másik hormon elárasztja a szervezetünket, ez lehet pozitív, illetve negatív irányban, ez hat az immunrendszerünkre, a hangulatunkra, az általános ideg- és lelki állapotunkra. Tehát ahhoz, hogy megváltoztassuk a testünk kémiáját, meg kell változtassuk a gondolatainkat. Bármilyen hihetetlennek is hangzik, az agyunk nem tud különbséget tenni a tényleges események és az elképzelt események közt. Ha egy közelgő műtétre, vizsgára vagy állásinterjúra gondolok, azonnal elkezdi termelni szervezetem a stresszhormont. Ha elképzelem, ha arra gondolok, hogy belenézek a napba, akkor a pupilláim összehúzódnak. Ha azt képzelem el, hogy egy sötét szobában vagyok, akkor a pupilláim kitágulnak. Vagyis az vagy, amit gondolsz, ahogyan érzel, amiként cselekszel, mert minden annak az eredménye, amire összpontosítasz. Vagyis a gondolatok és a képek a tudatodban formálják az életed. Ezért vedd kezedbe az irányítást. Először is fókuszálj a jóra, a kellemesre. Mert amire figyelsz, az nagyobb hangsúlyt kap. Mert amire összpontosítasz, abból jön több feléd. A lányomnak a múlt évben megtetszett a Suzuki Vitara. Amikor már napok, esetleg hetek óta többször és többször gondolt arra, hogy milyen jó lenne egy ilyen autó, azt mondta nekem, hogy anya, ma is láttam 5 ilyen autót, és képzeld, már 4 ismerősömnek is Vitarája van. Természetesen addig a pillanatig is jöttek-mentek a Vitarák, és az ismerősök sem most vették az autót, de addig elkerülte a figyelmét, nem fókuszált rá. Tehát tudatosan vedd észre, és figyelj azokra a dolgokra, amik már is ott vannak az életedben, amiért hálás lehetsz. Ehhez javasolnék 2 egyszerű gyakorlatot. Az első a hála gyakorlat, amiben beállíthatsz egy emlékeztetőt a telefonodon, és minden nap ugyanabban az időben felírsz néhány dolgot, amiért hálás vagy. Ha ez valakinek egy kicsit sűrű, akkor vasárnaponként kell leírni 5 dolgot, amiért hálás vagy, és a többi napon minden este 5 percen keresztül olvasgasd és gondolkozz el a listádon. Ezek a legapróbb dolgok is lehetnek, például, hogy finom volt a reggeli kávé, hogy az eső miatt felfrissült a levegő, hogy a boltban az eladó kedvesen szólt hozzám, stb. A hála ugyanis arra készteti az agyat, hogy minden nap a jót keresse. 10 hét elteltével garantálom, hogy boldogabbnak fogod érezni magad, mert eldöntötted, hogy mire fókuszálsz, és hogy hálás vagy. És a második gyakorlat a 3 jó dolog gyakorlat. És megint nem kell nagy dolgokra gondolni, csak az számít, hogy megdicsérd magad. Olyan apróságok lehetnek ezek, mint például ma korábban keltem, hogy tornázzak, készítettem egy fini vacsorát, vagy az íróasztalomon teljes rendet tettem, mindent rendszereztem. A kutatások azt mutatják, hogy 4-5 nap gyakorlás után egyre több pozitívumot veszünk észre. A klinikai vizsgálatok pedig azt mutatják, hogy azok, akik 14 napig végzik ezt a kis gyakorlatot, azok jobban teljesítenek a munkájukban, kevesebb konfliktusuk van, otthon és a munkahelyen is, és sokkal boldogabbak. Tehát az egésznek az a lényege,
hogy arra irányítod a tudatod, amire szeretnél fókuszt helyezni, és a tudatod egyre többet keres és talál belőle. A tudatod pontosan úgy működik, mint a YouTube, a Facebook vagy az Instagram algoritmusa. Tehát a videókat, amiket megnézel, lájkolsz, megosztasz vagy kommentálsz, a logaritmus felismeri, és még többet küld abban a témában. És a tudatod ugyanígy működik. Ami hangsúlyt kap, abból többet kapsz. Tehát hangsúlyozd a jót az életedben, és a tudatod egyre több energiát fordít arra, hogy ezt többet és jobban érezd. Ja, és a legfontosabbat elfelejtettem. Mosolyogjunk és nevessünk, amikor csak lehet. És hogy min? Bármin. A sokszor általam is elítélt TikTok, Instagram és Facebook oldalakon hömpölygő, állatos, vicces, táncos rövid videók pillanatok alatt képesek jobb kedvre deríteni engem. Nem is beszélve a nagyszerű stand-uposok, humoristák YouTube videóiról. És ha ilyeneket nézel, ezekből jön majd több. Szóval válaszd a boldogságot, az elégedettséget és a hálát. Mert ha hiszed, ha nem, ez választás kérdése. Az életedben azt tapasztalod meg, amire fókuszálsz. Hogy a fókuszodat kicsit megsegítsem, adnék 3 kérdést reggelre és estére is. A reggeli kérdések a következők. Mi a legfontosabb teendőm a mai napon? És az lehet az, hogy rendet teszek, lehet az, hogy meglátogatom egy barátomat, és lehet az is, hogy befejezek valamit, amit régóta halogatok. A második, mi az, amiért hálát érzek az életemmel kapcsolatban? Ez lehet a munkám, a kollégáim, az otthonom, a családom, az egészségem. De bármi más is. És a harmadik, milyen minőségemet akarom ma megmutatni a világnak? A türelmem, a kedvességem, az önzetlenségem. Mindenkinek más és más. Az esti kérdések, a következők. Mi az, ami jól sikerült a nap folyamán? Mit lehetne másként csinálni holnap? És mit tettem valaki másért a mai napon? És ha a jóra összpontosítunk, ha hálásak vagyunk, akkor boldogokká válunk. Mert nem a boldogság tesz minket hálássá, hanem a hála tesz boldoggá. És a sokszor ördögtől valónak apostrofált Facebookon talált gondolattal zárnám videómat. Boldog leszel, ha eldöntöd, hogy boldog leszel, és tudatosan teszel érte. Elengeded azt, amire vagy akire nincs szükséged. Megbecsülöd azt, amit van. Azt csinálod, amit szeretsz, és ha a munkádban nem találod meg önmagad, válasz egy hobbit, egy tevékenységet, amiben kiteljesedhetsz. Felvállalod önmagad, és őszinte kapcsolatokra törekszel. Figyelsz magadra, a vágyaidra, és teszel az álmaidért. Mert ha nekem sikerült, neked is fog. Köszönöm a figyelmet.